Lehetsz itthon vagy Európában bárhol. A kultúra körülöttünk lehet más és más. Egy valami azonban közös bennünk. A saját kultúránk iránti érdeklődés vágya. A Macs TV, Magyar Családi TV egy olyan technikai eszköz, mely televízión nézhető magyar tartalmat viszel minden európai otthonba az internet segítségével. Célunk, hogy Európa bármelyik részén dolgozol, az otthoni hírek és kultúra hazai tévécsatornák, rádiók és gyerekmesék formájában eljussanak hozzád. A készülék egyedi különlegessége a saját fejlesztésű Lurkó TV, mely csak a Macs TV-n keresztül érhető el. A Lurkó TV egy kifejezetten magyar gyerekek számára készített televíziós alkalmazás, mely egyetlen gombnyomásra elérhetővé teszi a mai mesék mellett azokat a klasszikus meséket, melyek valódi mondanivalóval rendelkeztek. Kérünk, a Macs TV elővásárlásával támogass te is, hogy velünk együtt sok ezer külföldön élő magyar álma valósulhasson meg.